Szeretettel köszöntenék ismételten újra mindenkit, így hosszabb idő után, egy hónap, másfél hónapos kihagyást követően ismételten jelentkezem egy videóval. Ez most némileg egy más formátum lesz, ha talán nem is mondhatni teljesen más formátumnak a sztorihoz képest, viszont a témát illetően itt másról szeretnék beszélni, azért is kapott más címet ez a videó, vagy hát ez a típusú videó. Ugye volt a csatornához kapcsolódóan egy másik csatorna, ahol a gokartozással kapcsolatos videókat töltöttem fel, és ezt szeretném igazából annyival megtoldani, hogy egy rövidke kis szóbeli kiegészítést, élménybeszámolót, a tapasztalataimnak az elmesélését, illetve a véleményemet tárnám elétek ebben a formátumban. És hát akkor kezdjünk is bele. Első pálya, amiről szót szeretnék ejteni, hát először azt szerettem volna bemutatni azt a pályát, ahol legelőször gokartoztam, de talán aktuálisabb, ha éppen egy frissen nyitott pályát mutatok meg nektek. Ez pedig nem más, mint a Genkárnak a gokart pályája Kisszálláson. Ez hónap, tehát június 6-án, azt hiszem, tehát a pünkösdi hétvégén nyitott meg Kisszálás mellett, az 53-as főút 72 000 méterénél található ez a pálya. Google Maps-en még felesleges keresnetek, vagyis hát meg tudjátok találni, tehát a Google oda tud vezetni, de Street View-n még nem fog látszani maga a pálya, mivel hát elég friss. Ugye ez a pálya, ez egy volt benzinkúton került kialakításra, nyilván ez limitálta is a készítőknek a lehetőség, vagy hát a kivitelezőknek a lehetőségeit, viszont vették a fáradtságot, és a előzőleg meglévő lebetonozott területre arra húztak egy aszfaltcsíkot, tehát nem lefektetett betonlapokon kell a gokartokat terelgetni, ami nyilvánvalóan ugye hát sokkal porosabb, ugye kavicsosabb tud lenni. Hát betonon azért más gokartozni, mint aszfalton. Gokartoztam már egyébként csiszolt betonon. Hát ott, ha nem a fölgumizott részén megy az ember a pályának, akkor nagyon szenvedős tud lenni a dolog, tehát eszméletlen csúszik, mint a jégpálya olyan. De ezen a pályán ez a lehetőség nem áll fenn, hiszen le van aszfaltozva maga a pályának a nyomvonala. A pálya kicsi, egy kör átlagosan 20 másodperc környékén megvan, ez plusz-minusz 2 másodpercet is jelenthet, vagy akár többet, nyilván fölfelé időben, de tehát egyébként elég rövid a pálya, eddig is a legrövidebb pálya, amin én személy szerint gokartoztam, ott 27 másodperc volt a köridő. Hát itt az én leggyorsabb köröm, amit el tudtam érni, az 1:19, bocsánat, rosszul mondom, tehát nem 1:19, hanem 19,8 másodperc. Ennyit sikerült kihozni saját magamból, illetve a gokartból. Egyébként maga a pálya nem tűnik külső szemre eszeveszett gyorsnak, de viszont érzetre belülről, amikor benne ül a gokartban az ember, akkor egy viszonylag jó tempójú, egyébként ritmusában is jó, bár a sebesség sűrűn megtörik a több visszafordító kanyar miatt is, de pont ez adja egyébként magát a kihívást a pályában, vagy ezt tartogatja a kihívást a pályában, mivel tehát ezeket a kanyarokat kell nagyon jól eltalálni, illetve az ezekből való kigyorsítást ahhoz, hogy tudjuk javítani a köridőnket. A pályának
pályának még egyébként különlegessége az is, tehát egyébként nagyon sima az aszfaltja, van viszont olyan kanyar rajta, ahol az útburkolatnak a nem is a minősége, mert hát nem az aszfaltnak a felülete a rossz, hanem az a réteg, valószínűleg az a betonos rész, amire ráhúzták. Ott van némi egyenetlenség, hát ezt most egyes, kettes kanyarnak hívjuk, ez attól függ, hogy honnan számítjuk. Nincs kijelölt célvonal egyelőre még a pályán, és abban a kanyarban ott van némi egyenetlenség, tehát nem mindegy, hogy melyik ívet választjuk, mert az, amelyik gyorsabbnak tűnne, ott annyit ront az aszfaltnak a hullámossága, hogy nem tud úgy a gokart kigyorsítani, mint egyébként szűkebben, ahol egyébként nehezebben gyorsulna, tehát kisebb íven. Tehát nézzük meg videón, hogy milyen is ez a pálya. Hát egy elég rövid box utcából gurulunk ki. Ez látható azért, hogy van a pályának megfelelő szélessége, tehát ha kell, akkor itt 3 gokart is elfér egymás mellett. Ugye ez volt az első visszafordító kanyar, a második és itt a harmadik. Ezeket összefűzni nem igazán könnyű, legalábbis jó ütemben. Viszont itt az látszódni fog, hogy előzni viszont nem olyan könnyű. Nyilván ez az első köröm itt a pályán, tehát én is csak a nyomvonalat próbálom először felfedezni, vagyis hát megtanulni. Azért sem megy olyan könnyen, de egyébként tehát látszik, hogyha egy kicsit középre húzódik az előttünk lévő, elég nehéz mellett elmenni. Tapadási viszonyok egyébként jók a pályán, sőt a tulajelmondása szerint még túl is tapad a pálya, tehát majd még az aszfaltot kezelni kell, mivel van, hogy a gumi apró kavicsszemcséket szed ki az aszfaltból, annyira tapad. Azért nehéz előzni, ha az ember nem dodgemezni akar gokartozás közben, mivel hiába kerül mondjuk a saját gokartjával mellé az előtte lévőnek a hátsó tengelyének, azt ő még nem látja. Mivel ugye nincsen tükör a gokarton, ezért aki nem dodgemezni szeretne, meg lögdösni a másikat, annak igen nehéz előzni. És hát akkor nézzük meg, milyen egy kör. Számítsuk mondjuk innen a pályának az indulását. Az 1-es, 2-es kanyar erre mondtam azt, hogy meg tud minket tréfálni az aszfaltnak a hullámossága. Itt ezen a részen szűken fordulva sokkal jobb tempót lehet átvinni ezen a 2 kanyar kombináció, mint egyébként ide szélesre húzódva. Azt gondolná az ember, hogy laposabb kormányszöggel kigyorsítva jobban fog gyorsulni a gokart, viszont ott annyira pattog a hullámosság miatt, hogy ez mégsem valósul meg. Itt következik az egyik leghosszabb padlógázas szakasz a pályának. Itt arra érdemes figyelni a visszafordító előtt, hogy minél kintebbről kezdjük meg a kanyart. Egyébként csalós ez a kanyar, mert ugyan visszafordító, de elég nagy lendülettel be lehet venni. A következő 2 az a 2 visszafordító, ami igen alacsony tempós. Itt nagyon szűken kell tartani a gokartot, ami látszik, hogy nekem itt például nem sikerült, mert lecsúsztam az ívről, de minél szűkebben tud az ember fordulni, annál több időt tud itt nyerni. Itt pedig ismételten csak a gázt kell nyomni, szinte innen újra, tehát az utolsó visszafordító kanyarból kijöve végig padlógázon megyünk, egészen az első visszafordító kanyarig. És hát lényegében ennyi lenne egy kör. Majd a leggyorsabb körön látni fogjátok, hogy mennyit fejlődött az én vezetésem is ezen a pályán ehhez képest. Láthattátok tehát, hogy belülről, vagyis hát a sofőr szemszögéből hogyan is néz ki ez a pálya, milyen a
ritmusa milyen rajta, mennyi hely van rajta. Egyébként az érdekes, ugye, hogy tehát az látszik, hogy van elég hely, viszont előzni nem olyan könnyű, nehéz jelentős sebességkülönbséget kialakítani. Hátrányának talán ezt mondanám egyébként, hogy olyan az aszfaltcsík, hogy körbe van szorosan véve gumifalakkal. Nyilván ez a biztonság szempontjából elengedhetetlen, tehát ezzel nem lehet mit csinálni. Az ilyen típusú pályák, ezek ilyenek. Az ára egyébként meglepően jó a pályának, tehát tekintve azt, hogy manapság olyan 4500 forint alatt nem igazán lehet sehol sem gokartozni. Itt viszont 8 perces futamot kapunk 3500 forintért, ami jó árnak mondható, hiszen mondom, tehát sem a környékben, sem máshol nincs már ezen az áron, nem kínálnak semmit. Az, hogy ez most bevezető ára és majd följebb fog menni, az majd kiderül. Illetve még hozzá kell, hogy tegyem azt, hogy amennyiben 5 futamot vesz legalább az ember, abban az esetben 3000 forintra csökken ez a 3500 forintos összeg. Tehát, hogyha többen mentek, és több jegyet vesztek, vagy több futamot vásároltak, akkor ennél is olcsóbban lehet gokartozni. Hát és nem marad más hátra, hogy nézzük meg azt a kört, amit én leggyorsabban tudtam futni, ezt a 19.8-as kört. Ennyi volt az, amit én ki tudtam hozni magamból ezen a pályán. Így végső soron egyébként, ahogy előzetesen én hozzáálltam, amíg ki nem próbáltam ezt a pályát, elég szkeptikus voltam vele kapcsolatban, de összességében hál' Istennek pozitív irányba változtatta meg a dolog a véleményemet, tehát én mindenkinek csak ajánlani tudom. Nagy előnye, hogy itt Kiskunhalas környékén, tehát 50 kilométeres vonzás körzetében, 50-60 kilométeres vonzás körzetében halasnak. Nincsen másik gokart pálya. A gokartokról még nem ejtettem szót, itt a pályán RT8-as szódikártok vannak, 270 köbcentisek, remekül teszik a dolgukat, és hát így ebben a témában első videóként, illetve erről a pályáról ennyit szerettem volna elmondani. Mindenkinek javaslom, hogy próbáljátok ki, aki érdeklődik nyilvánvalóan ez iránt, a sport iránt, én szerintem nem fogtok csalódni. Úgyhogy jó gokartozást, szép hétvégét, legközelebb találkozunk, tudjátok, csengő, like, feliratkozás, minden. És hát sziasztok!